Sziasztok! Ebben a videóban most az lesz, hogy elkezdődik az iskola. Ez egy olyan videó lesz. Na jó, akkor csináljuk. Figyelem, figyelem, gyerekek! Ma jött egy új diák. Jaj. Komolyan mondom, már megint jött egy diák. Biztosan csaj lesz. Remélem. Mert mindig csak fiúk jönnek. Ja. És talán bevehetjük a bandánkba. Ezek a csajok. Nem én. Na jó, és úgy hívják, hogy Cirmi. Sziasztok, én Cirmi vagyok. Igen. Léci, ülj le a Rebeka mellé. Gyerünk, gyerekek, mindenki a helyére. Szóval. Akkor... Cirmi? Igen? Tessék, tanárnő? Mivel most teremben vagyunk, ezért tudsz laptopozni? Valamennyire tudok. Na jó, akkor kapsz egyet. Köszönöm. Lássuk csak. Jaj. Gyerekek, csönd! Hé, Rebeka. Igen. Lesz a param, igen. Álljatok kettes csoportokba, és beszéljétek meg. Csak egy telefonom van, és egy laptopom, szóval álljatok négyes csoportba, és most... Oké, lesz a param, igen. Oké. Akkor tegye... Oké. És az a feladat, az a lényeg, hogy valaki könyvet kap, hogy tanuljon. Komolyan, mi a hülyék? Kasz lettünk ültetve. Nem is értem. Na gyerünk, olvassátok el. És majd Narancs válaszol rá. Hogy én? Miért? Én például. Mert mondjuk én sokkal szebb vagyok nálad. Aj, srácok, fejezzétek be! Most nem ez a feladat. Na jó, akkor nyissuk ki a kamerát. Na jó, én Cirmi vagyok. Én tollas. Lehet, hogy engem még nem láttam, mivel a hátsó sorba ülök. Oké. Akkor nézzük. Na, keressétek meg azt, hogy mit jelent a sok. Oké, hát nézzük csak. Ki meg a keveset. Oké. Ki meg legyen a boldogságot. Oké. Nézzük. Jó gyerekek, akkor valaki a csoportból álljon ki, és akkor mondja meg, hogy mi a megoldás. Legyen Cirmi az első. Mi azt csináltuk, hogy a sokat kellett. Az a rengeteg például, amiből túl sok van, milliárd, 100, 10, hát igen, és még több. Oké, köszönjük Cirmi. Annak a csapatnak 5-ös. Te olvasod fel. Komolyan. Mi azt csináltuk, hogy kevés, ugye? Az, amiből valamiből nincs sok, és például 1 vagy 0 darab van benne, vagy 2 például. Ezek lehetnek, mivel, vagy még a 3, de az nem biztos. Oké. 4-es, mivel akadozott. Oké. Ti, Eper. Hát, én... Az, amikor kapsz valamit, az a boldogság, meg amikor együtt van a család. 5-ös.
Hát legyen 3-as, mivel nem túl sok volt, oké. Köszönjük. Ha akartok part 2-t, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok! Ha tetszett a videó, akkor kommenteljetek, lájkoljatok, vagy feliratkozzatok. Ha meg nem tetszett, akkor ne lájkoljatok, hanem a mellette lévőt nyomjatok meg. De annak nem örülnék, és aki feliratkozik rám, arra én is feliratkozok. Sziasztok!